Bocs a késésért. A reggeli majdnem megér utat nyert. Tessék maga! Nos, javítson ki, ha tévednék, de úgy emlékszem, a vámpírok igyekeznek mindig megőrizni a titkaikat. Úgy van, de mi értelme lenne titkolózni? Évszázadokig árnyak közt éltem. Ideje végre megmutatni magam a világnak. Bebizonyítaná? Mondjuk tartson bemutatót a hatalmából. Ha kívánja, ma este tartok egy kis magánbemutatót önnek a hotelszobájában. Lestat mindössze egyetlen koncertet ad pár nap múlva. Miért csak egyet? Nem kenyerem az önismétlés. Az interneten meg annyi pletyka kering a szövegei rejtett jelentéséről, hogy vámpír titkokat tesz közzé. Van benne valami? Talán fel akarom támasztani néhány régi cimborámat. Kicsalogatom őket. De a többi vámpír nem veszi kissé rossz néven, ha elárulja a titkaikat? Úgy gondolom. Lehet, igen. Van valami egyéb mondani valója is a vámpírok számára? Ami azt illeti, akad. Gyertek, gyertek. Bújjatok elő. A halál völgyében találkozunk. Azt mondják, a borpincébe zárja a csajokat. De állati rendes. Van ott elég kaja, kábeltévé meg fű. Ugyan már. Ezt repesgetik. De cserébe akkor szívja ki a véredet, amikor akarja. Nem olyan vészes. De nem ám. Nekem mondod. Erre lányok. Szóval ez lesz a háza. Ezen a héten. Gyakran költözünk. Miért? Mit is mondjak? A fickója... Főnök, észre se vettem. Persze, hogy is vettél volna? Nos, íme a lányok, akiket rendelt. Igen. Akarja, hogy hazavigyem a lányokat később? Nem, köszönöm, Roger. Majd én gondoskodom róluk. Kérsz belőle? Vagy belőlem. Éhes vagy. Vagy másra fáj a fogad? Gyere. Nincs kedved játszani egy kicsit? Ne csináld. Csikis vagy. Rettentően csikis.